Szóval én is szerettem volna mondani, hogy és köszönöm, hogy meghallgattatok és megnézitek és tovább külditek a animének a kitalálójának, aki kitalálta az animét, vagyis a megalkotójának, és remélem ezt továbbítsátok a Inuyashához, ezt a mindenséget, amit én elmondtam. Szóval ott tartottam, mert ez a hülye kamera nem vette föl mindent, amit el akartam mondani Naráról. A Rinnél tartottam ugye, hogy Rint a farkasok támadják meg a faluját és egyebek, és mindenki meghal, tudjátok, blablabla. És Rint azt ugye Sasamaru meg fogja találni, akkor már Narával együtt vannak Sasamaru. Akkor Rin az ugye ugyanígy az animében Sasamarut, még Narasomat is végig fogja kísérni, de Sasamaru ugyanígy bánik vele, de ahogy a animében, de úgy nem lesz szerelmi kapocs köztük, vagy hogy mondjam, mert Nara ugye Narában már nagyon régóta szerelmes. Szóval... mit akartam? Szerelmes? Elnézést, gondolkodnom kell. Szóval igen, és Kohaku is velük fog utazni, ugye? Ugyanígy, mint a Inuyasha történetben, szóval Narashoma is végül is többet fog tölteni a japán középkorszakba, vagyis az Edo korszakba, ha jól mondom, mint a igazi világba. Akkor ugye, és ugye Kohaku is és Rin is nem fog szenvedni semmiben Narashománál sem, mert ugyanúgy meg lesz neki mindene, ilyen szép ruhái, meg ilyesmi. Szóval ugyanúgy Sasamaru visz neki ugyanilyen ajándékokat Rinnek, de akkor se lesz szerelem, hanem egy nagyon jó ilyen barátság, vagy mi fog kötődni. Ahogy mondtam, Narashomával is jól meg lesznek, még Rin imádni fogja Narashomát, mert nagyon jól el vannak. Szóval még ha nincsen az Sasamaru és egymaga hagyja őket, Yakánt, Ahunt, Rint, akkor Sasamaru, vagy Narashoma ott van, és ugye megvédi őket. Igen, szóval mondjuk úgy, hogy Sasamaru megtalálja Narashomába, amit keres egy nőbe, Rinbe is, amit keresett, vagy amiért szerelmes lesz benne, és ugye minden nőbe, Kagura is ugye meg fog halni majd a történetbe, akkor ugye tudjuk, hogy Sasamaru szomorú lesz, akkor Nara az pont megint érezni fogja, hogy meghal, de Kagurával nem olyan jól fognak kijönni Narashoma meg Kagura, de megtűrik egymást, mondjuk úgy. Kikióval is ugyanígy van, hogy vele is találkozik, mert Sasamaru is fog ugye találkozni a történetbe Kikióval, és Narashoma is néha, mert nagyon sokat van együtt Sasamaruval, de Kikióval is úgy el vannak kb. De nem szeretik egymást, mert de igen, Kagurára visszatérve, még Nara fogja megvigasztalni Sasamarut, hogyha ilyenek vannak. Szóval, mert sokat régebben és most is sokat vigasztalja Sasamaru Narashomát,
és ugye Narasorma is ugyanígy vigasztalta sokat Sasamarut, ha valamilyen szomorú volt. Akkor ugye mondtam, hogy sok dolgozik, vagyis ő dolgos asszony, még ha harcos nő is és egyebek. Szóval Kagoméval még sokat is főznek együtt, meg ilyesmi. Néha. Igen, és visszatérve Sasamarura és Nara kapcsolatára, ugye Sasamaru nem szereti azt, hogy szó nélkül el fog tűnögetni Nara, mert ő ott, ha menni akar, akkor megy. Szóval még az elején, ugye a kapcsolatuk elején még így szó nélkül eltűnögetik, de utána, mivel párszor leszidja Sasamaru, hogy ezt nem kéne így, hanem szólni kéne, hogy elmész, akkor ugye mindig utána szólni fog Nara Sasamarunak, hogy ő most elmegy ide-oda, néha még meg is, mikor már nagyon unatkozik, vagy valami ilyesmi, már Sasamaru soha nem unatkozik. Szóval Sasamaru megadja még azt a szabadság izéjét is, és ugyanazt, és Nara ugyanazt megadja Sasamarunak, amit kell, szabadságba és mindenbe. És oda-vissza megy így ez. Szóval, hogyha elmegy Inuyasához is meglátogatni a csapatot, akkor elmegy. Szóval mondja így, mindent elmond Sasamarunak, ha jó történik vele, ha rossz, bármi, és ez fordítva is igaz. De Nara az annyira nem szokta úgy kimutatni a érzéseit, ha többen vannak körülötte, vagyis úgy, hogy Inuyasha csapat is ott van, meg ilyesmi. Szóval inkább akkor szokta kimutatni Sasamaru fele az érzéseit, mikor kettesben vannak, és Rinnel van, vagyis Rin is ott van. Szóval a csapattal van, a Rin csapattal, akkor úgy mondom. Még Kohakunak is jó élete lesz, mert ugye Kohaku is megtámadják a faluját és egyebek, mikor oda kerül a Sasamaru csapathoz, akkor mondom, Nara végig fogja kísérni Sasamarunak az életét. Akkor ugyanígy jó élete lesz, mint Rinnek, szóval senki nem fog szenvedni az én történetembe. Az a jó, mindenkinek jó sorsa van. Visszatérve, ugye Nara még nem mondtam el Narahoz, hogy Nara fél a magasságtól is, szóval sokszor de mivel nem szabad félni a magasságtól, és néha tengeri beteg is szokott lenni, szóval igazából Sasamaruval megy, és ott ilyen hajóutok van, vagy ha magasba kell lenni, akkor Sasamaru felemel, és ő viszi, de ugye mivel a harcos nő, az bele kell törődnie, hogy repül és minden, akkor ugye mit akartam? Ja, és Narasorma nem szereti annyira a vért, vagy hogy mondjam, nem barátok a vérrel. Szóval, hogyha valamilyen nagyon gyilkolni kell, vagy kacifántos harc van, vagyis úgy mondom, sok vérrel jár, akkor inkább a rossz énére szokta ezt bízni, vagyis a pszichopata énére, az idegbeteg énére. Szóval ő szokta azokat a munkákat így elvégezni. Harcban is inkább a pszichopata énét fogja használni, vagyis a gonosz énét, de pont az a jó, hogy mert a pszichopata én nem fél semmitől, és értitek? Szóval neki nincs ilyen mizériája a vérrel, és ilyen
szép szabdalt sebekkel, akkor leszakadt testrészekkel és ilyesmikkel. Szóval így igazából mikor harcolnak, vagyis harcra kerül a sor, akkor Naraşoma az úgy mind a kettő ényét használja küzdelembe. Igazából, mert ugye amiket elmondtam a jó énéről, el fogom felejteni. Szóval ott tartottam, hogy Nara ugye a harcokban a pszichopata ényét izéli, és egyebek. Tudom, sokat fogom mondani az egyebek szót. Szóval, de ezt úgy, ezt így Inoutashino is jól fogja konturálni, meg Sasamaru is a személyiségét, szóval annyira hű hozzájuk, Sasamaruhoz is, vagy a szerelmük annyira hű, hogy Sasamarunak a szerelme és Narasomának, hogy hallgat rá minden áron. Szóval, ja és igen, Narasoma nem osztozkodik senki, vagyis Sasamaru senkivel, mert hogy mondjam, amit ő nem az, hogy akar, hanem ezt most így nehéz megmagyarázni, de Naraşoma igazából annyira hozzászokik Sasamaruhoz, és olyan kötelék lesz köztük, ami fenomenális. Szóval még Sasamaru sem akar elszakadni tőle, és Nara is. Azért mondom, hogy bármilyen csaj jöhet Sasamaru számára, nem fog elpártolni Narától, és ezt meg is mondta az álomba. És ugye Inoutashino is nagyon védelmezni fogja, mint a nevelő apja, mert nem az igazi apja, mert Nara lesz. Szóval Nara az árva lesz, és köszönöm, ezt nem kértem. Szóval védelmezni fogja, mint a nevelő apja, nagyon is. Szóval ugyanilyen, igazából majdnem mindenhova viszi magával Inoutashino, mert nagy segítséget fog neki nyújtani a harcok során, meg ilyesmi. Szóval igen, és Naraşoma ugye a genetikájában megtalálható minden faj vagy démon, és azért lesz ilyen erős, mert a genetikában minden démon megtalálható, és azért is akarnak majd kísérletezni rajta, meg ilyesmi a modern világban. Akkor Naraşoma mondjuk úgy, hogy mit akartam mondani? Hogy ugye mondtam, hogy az az ilyen orvosi izékkel kapcsolatban, ja, és igen, visszatérve, hogy fél a magasságtól és a kígyóktól, és a vértől nem annyira, csak nem barátok, hogy mindig Sasamaru fogja így, ott ha valamitől fél, védelmezni, szóval mindig Sasamaru nyakába ugrik, és bújj hozzá, meg ilyesmi, ha valamitől fél. Szóval ugyanígy volt Inoutashinoval, és ha valamitől félt Nara, akkor a háta mögé bújt Inoutashinonak. Már megint nem akar a kamera jót. Szóval a Sasamarunak meg még a nyakába is ugrik, meg ugyanúgy a háta mögé bújik, ott a fél valamitől, Inoutashinonak csak a háta mögé fog bújni. Ugye? Ott a valamitől fél. De egy Tsukin is ijed meg, hogyha valamitől fél. Akkor visszatérve,
az orvosláshoz Narasolma ugye tanul mindenféle ilyen, hogy mondják, anatómiát, ugye mindenféle szörnyről, szóval azért is ilyen ügyes harcos, mert mindenféle szörnynek így tudja előnyét, gyengeségét, de ugye Sasamarunak azt nem fogja kihasználni, azt a izéjét, csak a harcokban használja, meg a gyógyítás során. Szóval Narasolma nagyon ért az ilyen anatómiához, szóval tudja, hogy hol kell azonnal megölni a szemét, hogy meghalljon, de néha direkt téveszt is, ott nem akarja azt a szemét megölni. Szóval inkább, hogy mondjam, szívre megy, meg felre, vagyis agyra. Akkor Narasolma, ugye, mi mondtam, hogy tud több nyelven, és ugye úgy értve a több nyelven belül írás is el tudja olvasni, bármilyen írás lehet, de ő a nyelv között a angolt fogja használni legtöbbet, és a japán nyelvet éneklés során. Úgy, mikor beszélget, vagyis úgy beszédbe, Narasolma inkább a magyar nyelvet fogja használni, de a magyar nyelvet is úgy beszél, hogy egy kicsikét töri a nyelvet, mivel nem innen való, nem az emberi földről származik, vagy hogy mondjam. Szóval kicsikét így töri a nyelvet, a magyar nyelvet, a többi nagyon jól beszél, de úgy éneklésben is a japán nyelvet szokta legtöbbet használni, és az angol kb. Ez a kamera nem akar beállni, bocsássatok meg. Mindjárt felcsapom a villant egy pillanat. És még Nara ugye nem szereti azt, hogy hátulról támadják meg, vagy így a háta mögé lopakodik valaki. Bár Sasamaru az szereti hátulról ölelgetni, szóval elviseli, de amúgy nem szereti, hogy a hátulról támadják, vagy ott áll mögötte valaki, mert mindig úgy próbálták megtámadni Narasolmát, hogy hátulról, mert vagyis bevetni, vagy bevenni, és azért nem fogja szeretni, hogy az ellenséget nem lássa hátul, hanem szereti így a néző izébe látni, vagyis a nézőpontjába látni. Bár Narasolma, ugye, ahogy mondtam, a testét olyan hajlékony, hogy ki tudja csavarni a kezét, lábát, fejét arra-hátra és egyebek, szóval ilyen 360 fokos térlátása van. Akkor ugye mondtam, hogy Narasolma visszatérve a nyelvekhez, írásba is bármilyen formában tud írni, vagyis minden ilyen nyelvet ismer, és a leírását is, hogy kell leírni. Szóval még Sasamaru, ugye a kancsikat nem fogja annyira ismerni, szóval abban is Sasamaru fogja megtanulni neki az ilyen kancsikat, meg micsodákat. Bár tud japánul, de így a kicsit nehezen boldogul a ilyen leírásokkal. De mondtam, a Narasolma ugye a ravasz és sunyi karakter, de csupa szív karakter. Szóval Narasolma csak akkor mutassa ki inkább az érzéseit, ha
ketten vannak úgy Sasamaruval, vagyis a Sasamaru csapat van. Úgy a többi személy előtt, vagy hogy mondjam, hogy többen vannak, akkor nem annyira, de akkor is látszik, hogy szereti Sasamarut. De igen, és én pont ezt akartam még mondani, hogy Narashoma lesz a fő uralkodó a mindenségnek, és ugye az ő királyságában is. És pont ezért fogják szeretni az ő királyságában a népe és a alvilágban, mert ott Nara az ugye kárhozásra lesz ítélve a sok bűnéért, mert sok vért tapad majd a kezéhez. És ugye ott a kárhozásra van ítélve Nara, de így is elege szemben, mert olyan rossz életből fog jönni, hogy verik, kínozzák, bántsák, és amit így el tudjátok képzelni, szóval így erőszakolni nem fogják meg még ilyesmi, csak így, szóval ez így kivéve az ilyen szexuális izébizéket, így nem bántsák, csak így lelkileg és testileg fogják bántani, szóval Nara az ilyen utcagyerek lesz, ugye? Mert Nara az annyira le fog épülni, hogy ugye elkezd inni, bár az ugye, ahogy megyünk előre a történetbe, az majd így, ez az szeret, ugye az inni az úgy ért, ahol szeret berúgni, akkor ez így, mivel Sasamaru nem szereti, hogyha nagyon sokszor berúgik, így az majd el fogja hanni az italt, szóval Sasamaruval néha így inni fognak, de nem úgy, hogy Narashoma itt fetreng és nem tud magáról kb. Akkor Narashoma, ugye mondtam, hogy depressziós, ugye nagyon rossz idéje van, életből fog jönni majd, mert depressziós, vágdossa magát, éhezteti magát, és amit így el tudtok képzelni, szóval így nagyon szegény, rossz állapotban van, szóval nagyon meg fogja viselni az ő népi, vagyis az ő országában, vagy a másik bolygón a törzsbe vagyis mindegy, az a lényeg, hogy ami vele fog történni az ő otthonába, a másik bolygón, és csinálnak vele, azt nagyon meg fogja viselni. De ugye Nara az egy főnix, szóval fel fog támadni megint, és mindig főnix, mert ott mondtam, eltapossák, akkor fel kell. Szóval igen, azért fogják pont szeretni a alatvalói, vagy hogy mondjam, mert hiába, hogy szóval ő soha nem szomorú, mindig jókedvű, bármi történik, mindig jókedvű és vidám, szóval az élő halottoknál is hiába van kárhozás, ott is mindig boldogság van, akkor ő népén is mindig boldogság van, szóval soha nincs bánat. Szóval persze, hogyha valamilyen haláleset történik, vagy ilyesmi, akkor együtt éreznek. Szóval együtt érző Nara. De Nara az okos és direkt meg fogja játszani, hogy ő egy hülye karakter. Bár nem hülye, de direkt szereti megjátszani, hogy ő egy ilyen hülye karakter. Szóval buta karakter, akkor úgy mondom. Szóval ilyen dilis, hogy mondjam, ilyen dilis, de amúgy meg okos, szóval direkt meg fogja játszani, hogy ilyen hülye karakter, vagyis szereti így megjátszani magát, hogy ilyen hülye karakter, de ezt is olyan nagyon biztosan tudja csinálni. Szóval Sasamaru ismeri a legjobban Narát,
meg Inutashino, mert Inuyashában is lesz, és vigyázni fog rá ugye kiskorában, de nem sokáig fog, ugye. Akkor mit akartam még elmondani? Ja igen, és a fegyveréhez visszatérve neki olyan kardja van, ami ugye ugyanilyen élő kard, mint Sasamaru-nak a Tessaigája, vagy mi ez? Nem Tessaigája, bocsánat, de Tessaigája. Nem Tessaigája. Elfelejtettem a nevét. De még visszatérve pont a Star életbe, hát eszembe jut a kard neve. Star életbe a kapcsolatot a rajongóival úgy tartja, hogy ugye ért az ilyen számítógépes és technikai dolgokhoz. Szóval van neki telefonja, meg számítógépe, meg ilyesmi. Szóval Narashoma úgy Youtube-on van jelen, van neki Facebooka, Twittere, meg ilyesmiei. Szóval így tartja a kapcsolatot majd a rajongóival. Szóval ő már elég modern világból fog érkezni, szóval nagyon is. Szóval Narashoma az így minden korba be fog illeni, a jelenbe, a múltba, középkorba, ókorba és mindenben, ami létezik. Szóval Japánban is már úgy fog jönni Narashoma, hogy már ismerni fogja a Edo korszakot, vagyis Inuyashának a világját, de azért nem annyira ismeri, de már lesz ismerete, vagy hogy mondjam, ismerni fogja. Majd a ismeretét azt tovább fogja Sesshomaru segíteni, meg a többi karakter. Szóval igen, visszatérve a kardához, mindegy, mit akartam mondani? A kardjával visszatérve kapcsolatosan Narashomának is van egy kardja, ami ugyanilyen élő, mint Sesshomarunak, de még sokkal élőbb az a kard. Szóval az megint olyan kard, hogy abban minden tudó kard, nem lehet széttörni. Szóval semmit nem lehet vele csinálni a karddal, sem meghallítani és ilyesmi. Szóval az egy ilyen széttörhetetlen kard. Akkor ugye nagyon a kard Sesshomarunak nem biztos, hogy jól fogom mondani, nem tudom. Szerintem Tessaigája van, javítsatok ki, ha nem. Szóval Sesshomarunak a Nara és a ő kardja, amit nem látunk Naránál úgy a kardot, hogy hordobálja, hanem ő így szólítsa magához, mint szóval így az szólítsa magához. Ott a harcra kerül a sor és kell a harcba. Szóval nagyon összekapcsolódnak azok a kardok, a Tessaiga és vagyis a Narashomának a kardja, szóval azok sem tudnak majd egymás nélkül élni, és ugye majd az a kard, szóval igazából az a kard fog egy kicsit segíteni neki abban, hogy a Tessaigából Bakusaiga legyen. Szóval még ha Sesshomarunak új kardja is van, abból is nagyon jól összekapcsolódnak, vagy kapcsolódik a kard a Narashomának a kardjával, és ez a kard csak a Narának a kardja, csak Sesshomaru veheti majd a kezébe, senki más, mert a kard azonnal megtámadja, hogyha más illető veszi a kezébe, szóval Narával az a kard úgy össze van kapcsolva, az Narának a kardja, hogy csak Sesshomarunak fogja engedni, hogy a kezébe vehesse a kard, senki másnak. És visszatérve ugye Narahoz, a Star élethöz, még azt akartam mondani, hogy Nara ugye ilyen bolondos karakter,
És ugye ő szeret így ilyen részt venni ilyen a Running Man, vagy Ben, szóval ilyenben is részt vesz. Néha még Sesamarut is bele fogja rángatni, de ugye Sesamarut azt úgy el tudja varázsolni, hogy ne lássa senki ott démon, hogyha emberi világba érkeznek, és magát is úgy el tudja varázsolni, vagyis álcázni, hogy ne lássák, hogy ő démon kb. Szóval nagyon jó, hogy mondják, lopakodó, vagy hogy mondjam. Szóval ezt ugyanúgy meg tudja csinálni mással is, hogy nagyon jól el tudja rejteni a külsejét. Szóval ma azért mondom, hogy ilyen minden tudó karakter lesz. És igazából várom az ilyen jelentkezőket, vagy hogy mondjam, aki... Szóval Narasolmából nem lehet elvenni, mert nem Narasolma lesz. Szóval Narasolma az a jó, hogy mindig lehet új személyiség, jellemzőket hozzáadni, és képességileg is lehet mindig hozzáadni. Azért mondom, hogy végtelen hatalmú. Szóval Narasolmából úgy elvenni nem lehet, mert akkor nem Narasolma lenne. Szóval ilyen sok rétegű karakter, szóval mindenhol megállja a helyét. És ezért mondom, hogy mivel ilyen fontos karakter az Inuyasha világába, vagyis lenne az Inuyasha világába, így szerintem ő érdemelné meg azt, hogy Sesshomaruval tovább élhess, vagy nem élhessen, de úgy tovább legyen. Mert Linnek sem mondom, nem lesz rossz sorsa, mindenkinek jó sorsa van az én animémbe, vagyis nem animémbe, de történetbe is. És azért is várom az ilyen jelentkezőket, hogy segítsenek nekem így még. Amiket nem tudtam megcsinálni, karaktereket, hogy együtt építsük ki ezt a világot. Narasolmát ugye azt nem adom senkinek, mert ő az én gyerekem, és én alkottam. Szóval saját gyerekemet védem, vagy hogy mondjam. Mivel Nara az meg ugye a családját védi már, meg a szerelmét, szóval Nara az meg nem, azért Nara az meg ugye ő miatt teszi ezt a videót, amit tesz. Szóval szerintem mindent elmondtam, amit tényleg most már akartam a karakterről, és bocsánatot, hosszú videó lesz. Még a történetet is el fogom mondani, ugye 20 éves történetét. Még gondolkozok, hogy valamit nem mondtam el, de szóval a történetet, ahogy mondtam, az új Inuyasha folytatás, vagy micsoda lenne, a démon királynő, vagy mi az, én már ezt megalkottam. Szóval már ugyanígy, hogy mindenkinek családja van, és egyebek. Szóval ugyanígy, hogy Sesshomarunak és Narasolmának a gyereke az róluk szól igazából, és Inuyashával jó barátok lesznek, és együtt folytatják a kalandot. Bár ők Szóval hozzátenném, hogy az Narasolmának a lánya és a fia nagyon jó kapcsolat, nagyon jó családi kapcsolat van. Vagyis harmónia van köztük. A két gyerek az apjával ott is, meg
két gyerek az anyjával, ott is nagyon jó harmónia van. Szóval, de még Sesshomaru és Nara között is nagyon jó harmónia van, és ez ugye majd még ott fog lakni Inutashino-nál, vagyis a családnál, ott is nagyon jó harmónia lesz. És ugye Inutashino, mivel szinte árva is nincs háza, családja és semmilyen, és azért is fogja befogadni, meg ugye rokonuk, valami téren már rokonuk lesz, szóval nem hagyhatja az utcán, vagyis hogy csak kóboroljon, mert Nara abból fog utólag élni, hogy kóborol, szóval nem lesz életcélja és semmilyen. És ugye Nara az ugye már sokkal tapasztaltabb, ahogy mondtam, és pont ezért fogja Inutashino felfogadni így Sesshomarunak a mesterévé, és még Inuyasának is, de azt már nem fogja tudni elmondani, hanem majd ugye Nara-Shomat sok titkot fog őrizni, szóval Inutashino minden titkot vele fog megosztani, ami így a fiúkra és a karddal kapcsolatosak, mert csak Inutashino benne bízik és Totoszájba és Miyogába, szóval azért lesz így hárman szövetségesek, vagy hogy mondjam. Szóval ugyanígy Totoszáj is mindent meg fog vele osztani, meg Miyoga is. Szóval úgy mindenki elmondja úgy Narának a titkát, szóval annyi titkot fog őrizni a Shoma, de nem mondja el senkinek. Ha azt mondják, hogy nem mondja el azt a titkot senkinek, szóval ő már a sírba viszi inkább sírba hordozza a titkokat. Szóval Sesshomaru is sok mindent el fog mondani neki. Szóval ugyanígy sok közös titkuk lesz Nara-Shomának és Sesshomarunak, mert Nara-Shoma is mindent el fog mondani Sesshomarunak. És ugye, igen, mivel őt mondtam, hogy tapasztaltabb Nara-Shoma, így azért fogja felfogadni mesterének majd. Szóval, meg azért is, hogy mivel befogadta és ne ingyen legyen ottan, és mert Nara néha szeret lábatlankodni. Szóval így cserébe, hogy ő ott lakhat velük és egyebek. Nara-Shoma csak annyit fog kérni Inutashino, hogy mondjuk úgy, hogy Sesshomarut tanítsa. És igen, visszatérve a tanításához, Sesshomaru és Nara-Shoma, vagyis majd utána Nara-Shomával már több ideje együtt lesznek, és ugye már Nara-Shomával menni fog Sesshomaru is a modern világba, akkor Sesshomaru, nem akarom túl hangosan mondani, meg fogja ismerni a gumit, tokongumit, akkor úgy mondom, és egy ilyen boxert, vagy alsó neműt, és egy ilyesmiket, de szóval olyan szenvedés kapcsolatuk van, hogy együtt fürdenek mindig Nara-Shomával, szóval mindent együtt csinálnak kb. És ugye Sesshomaru, mikor intim kapcsolatot létesít Nara-Shomával, akkor nem fognak használni azt a dolgot, de Nara-Shomának olyan a szervezete, hogyha valami megtámadja a szervezetét, azonnal a anyagcseréje vagy a szervezetei tisztítsa magát. Szóval méreg ellen is, hogyha valami mérget támadnak rá,
vagy így bármi, akkor tisztítja azonnal magát a szervezetet, szóval reagonál, vagy hogy mondják. Szóval visszáll a rendes kerékvágásba. És ugye Sesshomaru is ugye nem használnak azt a dolgot, és Sesshomaru is érzi, hogy mikor fog, hogy mondjam szépen, jönni a dolog vége, és mivel vagyis Narashoma még nem akar majd gyereket, majd később akar gyereket Sesshomarutól, így Sesshomaru mindig tudja, hogy mikor jönnek ki a dolog, és nem belélövi, vagy hogy mondjam, hanem rálövi. Szóval annyira vigyáz Narashomára, hogy még aközben is, de vagyis itt változó, mert néha Narashoma a főnök, vagyis a vezér az aktusba, vagy Sesshomaru, szóval még is jól unatkoznak, és Narashoma nem unatkozik, és Sesshomaru se egymással. És ugye Narashoma szokott olyat is csinálni, mikor Narashoma szeret sokat beszélni, vagyis hogy mondják, szófoszása van? Kb. És mikor sokat beszél, akkor vagyis Sesshomaru az tudja, hogy kell elhallgattatni, szóval csókkal, mint ahogy a nőket szokták. Szóval, de ezt úgy Nara is így néha meg szokta így fogni így a ruháját, vagy hogy mondjam, de nem így erősen, hanem így szépen és így magához hozza, hogy na, tudjátok, hogy heves csók csaták dúlnak, mivel Sesshomaru az bizony nagyon jó csókol, és gyorsan leszoktak kerülni a ruhadarabok, Naráról is, és Sesshomaru is, fordítva. Szóval Narahoz ér már Sesshomaru, vagyis Nara Sesshomaru, akkor már forra vérük egymás iránt, szóval annyira szenvedélyes szerelmük van, hogy gyorsan leszoktak kerülni a ruhadarabok. És ugye akartam mondani, és ugye szóval ja, hogy azt mondtam, hogy jó csókol, és ugye elfelejtettem. Ja, és igen, az Nara is nagyon ilyen romantika királynője, vagy hogy mondjam. És ugye Nara is nagyon jól tud csókolni, és forró csókokat szokott adni Sesshomarunak. Szóval azért mondom, hogy Narashoma egy ilyen karakter, szóval bűn lenne elvenni tőle Sesshomarutól, és megint vissza. És ugye te elveszitek Narashomát Sesshomarutól, szóval megint le fog kerülni a sülyeztőbe szegény Narashoma, szóval megint szebbenni fog, és megint fogja csinálni a hülyeségét. Szóval itt tartottam Narashomának, hogy ugye ott az elveszített Sesshomarut Narashomától, akkor megint le fog épülni, megint váldosni fogja magát, és éreztetni, és ilyen rossz dolgokat fog művelni magával. Szóval ennyit akartam, és már tényleg szerintem mindent elmondtam a karakterről, ami létezik. Ha nem, akkor bocsánat, de akkor még úgyis a történetemben el fogom mondani, a 20 éves történetemben,
de el fogok mesélni, amit én írtam. És bocsánat, rosszul mondtam, mert 2015-ben írtam utoljára hozzá, a többi rész az itt van meg a fejembe. Szóval, de amúgy 20 éves történet, és utoljára 2015-ben írtam hozzá. Szóval, igen, ha valamit nem mondtam el, akkor úgyis elmondom a történetbe, szóval Narasoma lenne ő. És még visszatérve még pont eszembe jutott Narasomára, hogy a dobosa és a gépgitárosa, és Narasoma lenne a harmadik gitáros, és ő is lesz, de nem szükséges hozzá a harmadik gitáros, mert nagyon jól fog működni így is a banda, hogy a két gitárossal és a dobossal. Szóval az ő királyságából fog kikerülni a dobos és a két gitáros, és azokkal is nagyon jó összhangban lesznek, és szövetségesek lesznek. Szóval imádni fogják a gitárosokat, és a dobosokat is hogy mondják, rajongók, szóval, és az érződni is fog, hogy nagyon jó barátságban vannak. Szóval igazából még ezt mondani akartam, hogy a saját világából fog kikerülni a zenekarnak a tagjai, akikkel össze is ülnek és megbeszélik az ilyen mindenféle dolgokat, szóval ilyen kerekasztal összeüléseket szoktak tartani. Most szokta intézni az ilyen leveleket, meg az ilyesmiket majd. De mondom, annyira nem fog részt venni a királyságba, vagyis királynő, de ilyen szabad uralkodó, vagy hogy mondjam. Szóval ő inkább többet fog tölteni Sasamarunak, de Sasamaruval és Inuyashának a világába kb. Szóval ő inkább akkor jön haza ő világába, és megy le a alvilágba, mikor valamiért vagy koncertre kell menni, vagy fotózás, vagy fényképezés, vagy ilyesmi dolgok, vagy ha valami fontos uralkodói teendője van, vagy hogy mondjam. Szóval Nara egy ilyen démon királynő lesz. És ugye szerintem most már tényleg mindent elmondtam, amit lehet. Ha még valami eszembe jut, úgyis beleszívem a történetembe. Szóval ezért lenne bűn elválasztani Sashamarutól Narasomát és a többi szereplőtől és a Inuyasha világától. Ja, és igen, még nem mondtam el Narasomáról, hogy van stílusa, szóval nagyon jó stílusa van, vagyis stílusérzéke, és ott ha szigorúnak kell lenni, akkor szigorú tud lenni, meg fegyelmezett. Szóval annyira már szigorú és fegyelmezett tud lenni, de inkább szigorú, fegyelmezett nem nagyon tud lenni, csak ott ha mondják, hogy marad, és marad. Akkor félelmetesen tud szigorú lenni. Akkor Narasoma utálja a szoknyákat, csak nadrágot visel, és ha nagyon muszáj, akkor felveszi képekben, meg ilyesmi, de amúgy meg szereti az ilyen királynő ruhákat, de nem szereti nagyon a szoknyákat, ellene van. Szóval szereti az ilyen nagyon egyberuhált kezes lábast,
pólót, meg nadrágot visel, de mikor kell, akkor felveszi a szoknyát a kippekbe, meg hogyha valami olyan koncertet kell neki adnia, hogy gyönyörű ruhába kell lennie, akkor az. Esküvőn is olyan ruhája van, hogy modern és gyönyörű. Sasa Marunak az esküvőjükön ilyen tadonciális, akkor úgy mondom. Akkor mondtam, hogy Narasomo utálja a szoknyákat, szóval fász kap tőlük, és Narasomo nem szeret ilyen kihívóan öltözni, szóval nem szereti azt, mikor egy karakter így kidobja a mellét, segge ki van, szóval ilyen kurváskodik a karakter, akkor úgy mondom. Mivel Nara nemes családból jött, náluk nem volt szokás ez a kidobom a melleimet, seggemet, mindenemet, szóval Nara az ilyen diszkéten szeret kihívó lenni. Ugyanakkor Narasomo ismeri a fehér neműt, de Narasomának ilyen... Közben mennem kell, szóval gyorsan mondom. Narasomának szeret filmesztelenkedni, mert ugye kigyújt teste van, és csak meg kell neki mutatnia, hogy ő az erősebbik. Szóval Narasomo ilyen, tudjátok, az ilyen fásli kötés van itt a mellén, meg itt olyan, mint a francia bugyi, szóval olyan fásli kötés van itt a lenti felén, akkor úgy mondom. De amúgy meg néha hord bugyit és melltartót, de legtöbbet ilyen fásliézéket hord, ami még használt is veszi, mert azt a fásli valami kötése vagy micsodája, az olyan kemény, hogy az nem tudnak itt átszúrni a szívén, és itt ahol van az a fásli kötés ott lent, mert beletörik a kard és minden, szóval az olyan kemény az a fásli kötés. Szóval ő tudja így a halmazát változtatni megint. Akkor a testének is tudja azt, hogy a halmazát változtatni, hogy kemény legyen, lágy. Szóval ha ide találna pont csontba neki, akkor igazából nem neki fog fájni, hanem a illetőnek. Szóval a lágy részeket tudják támadni Narán, de még a rád részeket is nehezen tudják megtámadni Narán. Mert ugye nagyon jó védekező és támadó. Akkor... Én mit nem mondtam el? Akkor igazából Nara az ilyen szexis, vagy szexista, vagy hogy szokták mondani, de szexi. Külsőleg és belsőleg is. Azért mondom, hogy ellenállhatatlan karakter, de igazából mindent elmondtam, ami fontos Naráról, és úgy gondolom, hogy amit tudnotok kell róla, és a 20 éves történetemről, ami hozzá kapcsolódik az Inuyashához. Ha még valami eszembe jutna, akkor még úgyis elmondom, meg kiírom ide. Szóval köszönöm, hogy meghallgattatok. Elfelejtettem mondani, hogy Narasomo az ugye tud, a zenéhez tartozik, hogy Narasomo az tud ilyen, hogy mondjam, ilyen Ruki-féle hangja van, tudjátok, a Gadazen, vagy hogy hívják, szóval abból az énekes olyan hangja van, ilyen kicsit mély és dörmögős, de nagyon szép, és utána magasan kell énekelni, és nem ilyen pörgős,
zenéket nyom, akkor Nara Soma az még ilyen mindenféle oktávot ki tud énekelni, mindenféle magas oktávot ki tud énekelni, és Nara az ugye még hozzátartozik Narához, hogy ő még pankrációt is tud, szóval nagyon ügyes pankrátor nő. Szóval ilyen különféle technikákat tud abban is. Még ez a harcművészetéhez tartozik. És akkor még lehet, hogy még mit nem mondtam el? Még lehet, hogy nem mondtam el azt Nara Somáról, hogy ugye szeret a középpontban lenni, mivel kos, vagyis kos, és mondjuk úgy, hogy a sztárságban szeret a középpontban lenni, de annyira nem igazán szeret, mint ahogy látszik, de azért szeretik, hogyha vele foglalkoznak, mert ő szeretetéhes karakter. Akkor ugye mondjuk úgy, hogy ha a rangói nem tudnak róla Nara Somáról úgy, hogy él vagy mi van vele, ugye már eltűnik, szereti eltűnögetni, ahogy mondtam, akkor már aggódnak a rangói érte, szóval Nara Soma kb. Annyi betekintés enged a magán életébe és a többi részébe a rangoknak, hogy tudják, hogy él, és kb. Ennyi, mert ő nagyon ilyen a remete életet él, vagy ilyen eldugott életet a sztárvirágba, szóval nem nyilvánosan éli az életét Sesshomaruval, mert Sesshomaru se szereti, hogy örökként kamarák figyelnék, vagy hogy mondjam. Szóval annyi betekintést enged a saját életében arra, hogy vagyis azt a rangolnak, hogy tudják, hogy jól van, és egyebek. Szóval és a rangoknak is az elég is, hogy tudják, hogy a szeretett sztáruk jól van, és el van, és boldog. És még hozzátenném, hogy Nara Soma, ahogy telik a idő a modern világban és Japánban, mindig szép, soha nem öregszik. Szóval bármilyen öreg lehet, soha nem fog öregedni, és mindig szép lesz, még ha élőhalott is. És ugye az élőhalottak azok rohadtak, vagyis rohadtak és büdösek, de Nara Soma azon nem fog látszani, mert ugye mindig szép marad, és inkább, ahogy telik az idő, egyre szebb lesz. És ezt szerintem Sesshomaru is majd örökölni fogja tőle, hogy ő se öregszik, ahogy megy előre az idő, ő is mindig fiatal marad, és soha nem fognak elöregedni semmelyikük. Szóval most még ez eszembe jutott, de jól van. Szóval még hozzátenném, mivel Nara Soma ugye együttérző és ilyenek, szóval Nara Somával ugyanúgy lehet sírni, nevetni és ilyesmi dolgok. Szóval Nara mellett a nézők se unatkoznának, mert annyit lehet vele örülni, sírni, szomorú lenni. Szóval egy nagyon igazából érzékeny, de mégse érzékeny annyira karakterről tudunk beszélni, mert mindenkinek átérzi a fájdalmát és mindenét, meg a örömét. Szóval Nara egy ilyen tényleg nagyon cukkár karakter. Szóval még ezt hozzá akartam tenni, hogy Nara tényleg egy ilyen nagyon
fontos karakter, vagy személy lenne. Nem csak nekem, mint a gyerekem, hanem mindenki számára, mert ugye mindenki tud azonosulni majd vele. Bármilyen téren. És ugye nagyon jól fog tudni boxolni is, mert ugye a harcművészetekben mindenhez ért, ahogy mondtam. Szóval még igaz, hogy Sasamaru nem szokott sírni, és soha nem sír, de még Narán ő is megkönnyezik. Kb. Szóval azért mondom, hogy együtt nevetnek, sírnak, és minden, szóval együtt éreznek, mondanám. Szóval még Inutashino is nagyon szeretni fogja már vele, és minden bánatát, vidámságát, szóval ugyanígy együtt sírnak, és minden meg fog osztani vele. Szóval ha valami olyan esemény történik. Szóval Narasorma az egy ilyen nagyon ritka, különleges karakter lesz, aki senkihez nem hozzáfogható karakter, de mégis mindenki pont ezért fogja szeretni, és Sasamaru meg még jobban fogja szeretni hogy mondjam, a személyisége véget legjobban. És majd mondom tovább. Szóval Nara az bárhogy szép, és bármibe szép. Szóval ugyanígy vonatkozik az ártatlansága is, hogy bármiben ártatlan és szép. Bármilyen ruhában is, bármiről legyen szó. Szóval még ezért is fogja. De amúgy meg ez hozzátartozik, hogy ha szigorúvá válik és komolyá válik, akkor félelmetes és rideg. Szóval mindenki elméleg utálni fogja, de ott mindenki megismeri, akkor meg szeretni fogja. Nagyon is. Szóval ő ilyen nagyon elválaszthatatlan karakterré fog válni. Sasamarunak, és így valahogy a többi karakterhez is nagyon közel fog állni. Szóval azt mondtam, hogy Narasormának mesebeli esküvőjük lesz, most Sasamarunak és Taroncinál is. És ahhoz még valamit mondani akartam. Szóval még ehhez fog tartozni még, mikor esküvőjük is lesz, akkor Narasorma az ugye modern ruhában lesz, vagyis Sasamaru ott Japánban, ott az tradicionális esküvő ruhába fog lenni, de mégis olyan szép esküvőjük lesz, és álomba illő, hogy az valami hihetetlen. Persze lesz lakodalom is, szóval akkor igazából Naránál fogják tartani a lakodalmat a modern világban. Szóval, és ugye az esküvőhöz még hozzá, vagyis nem tartozik hozzá az esküvőhöz, inkább a személyiséghez tartozik, hogy Nara mosolya is olyan ellenállhatatlan és cuki, és mégis huncut. Szóval még úgy Sasamaru a fejét szereti nagyon, amúgy is, de hogy ilyen cuki feje van, azért szereti nagyon. Szóval Inutashino
büszke nevelő apa lehet, úgy mondván. Még ennyit fűznék hozzá. Szóval Inutasinónak és Sasamarunak és az egész mindenségnek, Nara a legjobb, ami történt velük, kb. És ezt így a két fiú is azt fogja hinni, és a többi szereplő is, hogy Nara az olyan kell a világnak. Szóval még egy kicsit vissza akarok térni a karakterre, mert ugye még eszembe jutott, hogy hozzátartozik az is a karakterhez, Narahoz, hogy a hőmérsékletét tudja változtatni, a test hőmérsékletét, vagyis nagyon hidegre le tudja vinni, és nagyon melegre is fel tudja vinni, ha olyan időjárási viszonyok vannak. Szóval nem lesz semmi baja tőle. Akkor ugye vállalja a felelősséget a tetteiért, mindig vállalta és vállalni is fogja. Akkor ugye szereti nagyon a cseresznyefákat, vagy cseresznyefa virágot, vagyis szakurákat. Van is neki sok a királyságába. Mindig azt szoktak Sasamaruval romantikázni a fa alatt, vagyis a cseresznyefa alatt, és imádja az ilyen lámpás ünnepeket. Tudjátok, amikor így fel kell engedni, és ilyen sok lámpa van. Narasoma azt is nagyon szereti, az ilyen japán ünnepeket. Igazából, és Sasamaruval szoktak is, meg is szokták ünnepelni az ilyen lámpás ünnepet és mindenfélét, mert neki a világába, vagyis a régi világába, a bolygóján, a nőtt bolygón, ott nem voltak ünnepek, de nem ilyenek. Szóval itt majd a ő világában, vagyis a királyságában fognak ezek megjelenni, ezek az ünnepek. Meg ugye mondtam, hogy Nara töri a nyelvet, vagyis a magyar nyelvet. Ugye amikor nem jut eszébe valami szó, akkor más nyelven mondja, de Sasamaru azt is érti, szóval érteni fogja. Még a nyelvét is, ott a más nyelven kezd karattyolni. Akkor ugye mondtam, hogy vállalja a tetteit, ugye? Akkor valamit még mondani akartam, már megint elfelejtettem. Szóval ilyen nagyon ilyen bolondos karakter, vagy hogy mondjam. Szóval igazából szerintem ennyi. És igazából köszönöm, ha megnézitek a videómat. Nem kérem azt, hogy értsetek velem egyet. Ti döntésitek, hogy melyik történetet fogjátok szeretni. Én így képzeltem el az Inuyashát kb. Ja, és még a romantikához hozzátartozik, hogy nem csak ilyen
Na, Sakura szeretnek romantikázni, nem szoktak ilyet is, hogy kifeküdnek a ég alá, és akkor nézik a csillagokat, Sesshomaru meg Nara, akkor ugye, hogyha isznak, vagyis szakéznak, akkor tudjátok mi a vége mindig. Elszabadulnak az indulatok, mármint a szerelmi indulatok, úgy érve jó indulatok, szóval, hogy mondjam szépen, szexelnek, kb. Szóval, Narashoma egy ilyen karakter, és mondom, rengeteg képessége van, és lehet ezt bővíteni, bárhol megállja a helyét, bármelyik világban. Ja, és igen, hozzátartozva ugyanígy képzeltem el én is az Inuyashát, hogy megy itt a történet, szóval Narashoma nem is szól bele igazából a Sesshomarunak és Inuyashának a kapcsolatába, mert tiszteletbe tartja. Szóval nem nagyon foglalkozik el vele testvérharcos és teszteigás dologgal, mert neki is megvan a saját baja az ő világába. Szóval ő igazából csak ilyen segít, ha kell karakter, de meg úgy. Szóval ő inkább ilyen nem harcolottan, hanem ő ilyen témkedős karakter, szóval tehát kell a harcba segít, hát a Sesshomaru mondja neki, de akkor száll bele, meg még akkor száll bele a harcba, mikor már nagyon nagy baj van, kb. De Sesshomarunak az ilyen, hogy maga akarja megszerezni a Tesszeigát Inuyashától, nem Tesszeigát, azt úgy tiszteletbe tartja, meg ilyesmi, de ő inkább ilyen segítő karakter lesz, vagy hogy mondjam. Harcolni is fog persze a új sorozatba, vagyis további írott történetbe, és a régibe is, de ő inkább Sesshomaru-ra van fókuszálva. Ja, és igen, és még valami pont a fókuszálásról jut eszembe, hogy rendmániás, szóval nem bírja ott, ha valaki szétpakol nála. Szóval nincs a helyén a dolog, meg nem szereti azt, hogy a többen beszélnek egyszerre, mert az is fász kap. Mert tud vagyis azért jó karakter, mert sok mindenre tud fókuszálni, de nem szereti, mikor többen beszélnek, vagy hogy mondjam, szóval egy dologra fókuszál, ha muszáj neki. Szóval és ugye Inutashuna is mindig, mikor még élt, és élt, akkor úgy mondom, és Nara is még ott volt, akkor mivel szerette a Sakura fát, mindig hozott neki vagyis tépett le neki egy ágat, ugye, meg ilyen sok hülyeségbe és együtt voltak, mert belevitte Nara, de jó hülyeségekbe, szóval nem a rosszba, ugyanis Sesshomarut is a jóba fogja belevinni, nem a rosszba. Szóval nagyon el voltak, nagyon el van minden karakterrel. Szóval még ennyit akartam hozzátenni, és szerintem már tényleg mindent elmondtam. Ha nem, még tudni akartok Narára valamit, akkor kérdezzetek kommentbe, de szerintem mindent elmondtam.
ha valamit nem világos vele kapcsolatban. Ha már ennyi. Ja, és még Nara az hozzátartozik a testéhez, hogy Nara az, hogyha megtámadják, és mondtam, hogy nem fáj neki, hogyha megütik, és ilyesmi, bármivel, bárhogy, mert van neki egy ilyen képessége, hogy nem érzi, vagy nem azt, hogy nem érzi, csak nem fáj neki. De azért néha megérzi, de nem mindig az ütéseket. És ehhez mondani akartam, még a hajához akartam egy izét mondani, hogy a haját azt szereti festeni, de mindig fekete, szóval a haja az fekete, szóval csak ilyen medérukat szokott beletenni, szóval nincs ilyen nagyon extravagáns haja, vagy hogy mondjam, nem szokta így festegetni annyira, csak így extravagáns, de azért, mert mivel Sasamaru a fekete haja véget is szeretni fogja, és a haja az hozzátartozik, hogy csak Sasamarunak fogja megengedni a haját, hogy piszkálja. Senki más nem érhet a hajához, mert mindig a haját, vagy hajánál fog, vagyis szeretik a haját. Igen, a harcokban mindig szerették Narát megtépni, vagy így a hajánál meg húzibálni, vagy hogy mondjam, és nagyon irritálja az még, hogyha a haját bántsák, és kócolják és ilyesmi. Szóval csak is Sasamarunak fogja engedni, hogy hozzáérjen, senki másnak, meg még talán a apjának. Szóval ez így eszembe jutott. Ennyit Szóval akkor még Narához hozzátartozik az is, hogy ez a keze, vagyis a bal keze az teljesen tetovált, és itt is van, itt pont az ellenkező oldalán is van egy tetoválás, meg itt az ellenkező lábán is, szóval a jobb lábán, itt a pont kívül a bokánál van neki tetoválása, de ez mind ilyen japán tetoválás, és ezt el is tudja tüntetni, ha nem akarja látni. De igazából ez ilyen a képességéhez fog majd tartozni ezek a tetoválások, de jelentésük is lesz, szóval nem csak annyira a képességhez, de jelentésük is lesz neki. Szóval el tudja tüntetni a tetoválását, ha ő nem akarja látni. El is fogja, mert szereti őket, csak úgy nem szokta nézegetni annyira őket. Még gondolkodok még mindig. Akkor ugye Sasamaru-nál mondtam, hogy gyorsabb, meg kurva gyors Narashoma. És ugye ez sztár, még a sztárhoz hozzátartozik, hogy szeret elkésni mindenhonnan, de nem sokat késik, csak egy kicsit szokott, mivel megengedheti magának. És szerintem úgy, ja, és hogy Sasamaru szokta néha így megmosni a haját, még az is hozzátartozik, amit mondtam a hajassat, hogy ja, egymás haját is szokták megmosni. Szóval ilyen nagyon cuki fürdés, száncuk van, vagy hogy mondjam. Szóval igazából tényleg most már úgy érzem, hogy mindent elmondtam Naráról, kb. De szóval visszatérve, rosszul mondtam el Maharanciát, a Narának a királyságáról, amit mondtam, mert ő lesz a legfőbb királynő, de
Sasamaru a második parancsnok, a király, vagyis úgy mondom, akkor ő a boss-t, ő a főnök, vagyis ő a fő boss-t. Na, Sasamaru a második boss-t, és a gyerekei lesznek a harmadik boss-ok. Szóval majd ő rájuk száll úgy a királyság. Szóval ezt így akartam mondani. Mikor már ott lesz a történet, hogy mint a démon királynő, hogy gyerekük születik, és Kagome, vagyis Inuyasának és Kagomének is gyereke fog születni, akkor lesz övék úgy a királyság, vagy rájuk fog úgy szállni. Ezt úgy értettem a uralkodáshoz. Még ennyit akartam hozzászólni. És ugye még azt akartam mondani, hogy Narának van olyan képessége, hogy ő tudja változtatni a súlyát, vagyis úgy a súlyát, hogy ott ha akarja, pihe könnyű, meg hogyha akarja, akkor nagyon nehéz is tud lenni. Vagyis az nem látszik meg, hogy nehéz külsőleg, hogy ilyen ducival tud válni, meg ilyesmi, hanem úgy csak a súlyán fog megérződni, hogy nehéz vagy könnyű. Szóval Sasamaru, ha mindig felemeli, akkor pihe könnyű, mert mindig fel tudja kapni gyorsan. Mert nincs súlya, úgymond van Narasomának, hiába, hogy ugyanilyen élő ember, vagyis nem ember, hanem démon, élő démon. Ugye neki is hegyes füle van, még azt hozzátenném, mert elf, vagyis ilyen elf kinézete van egy kicsikét is, de az nem fog látszani a nagy hajától, hogy neki ilyen elfüle van, mert az eltakarja a bozontos haja. Szóval igen, nagyon könnyű tud lenni, meg nehéz, ha akar, de az nem látszik még későleg, csak így, ha valaki felemeli, akkor érzi. És ja igen, és Nara az mindig ugye nem magára gondol, hanem másokra. Másokat tesz előtérbe, vagyis helyez. Szóval Sasamaru még szokta is mondani neki álmomba, vagyis álmokba, akkor úgy mondom, hogy ne másra gondoljál mindig, hanem magadra is. Akkor ugye meg Sasamaruval ugye sokan szoktak így együtt edzeni. Ugye, mert neki is kell a fizikai testét fejlesztenie. Meg ugye a kockás hasa van, de nem annyira kockás hasa, hanem azért látszik, hogy kockás hasa van, mondjuk úgy. Szóval nem egy ilyen izomagy, vagy pacsirta, ilyen nem nagyon izompacsirta, hanem azért látszik, hogy van izme, szóval jó fizikumú nőci, akkor úgy mondom. És amit mondtam, hogy Inutashi no nagyon büszke apa lehet, mert igazából majdnem olyan, mint a két fia mellett lenne egy lánya, és lesz is egy lánya az én történetemben, szóval az Narasoma lesz. Szóval Inutashi no, mivel azért, amit mondtam, hogy azért büszke apa, mert nagyon jó nevelt, vagy nem nevelt, de nagyon jó nevelt is, és úgy jó teremtésű lány fog belőle csinálni, szóval már nem lesz olyan nagyon magának való Nara, mint a történet elején, vagy ilyesmi. Szóval ezek változni fognak sokat, ahogy Inutashima-val van, majd ameddig él. És ugye
Sasonmarúnak is egy rendkívül nagyon jó asszonya lesz, szóval nem lehet rá panasza, mert ő is sokat fog segíteni a változásában. Szóval amilyen nehezen indul majd, vagy kacifántosan a kapcsolatuk, mikor még úgy mondván, hogy szerelmesek lesznek, olyan gyorsan lesz ez ilyen nagyon jó kapcsolat belőle. Szóval még Sasonmaru is nagyon büszke lehet, hogy egy ilyen lány van mellette, kb. Szóval még ennyit akartam hozzátenni, és most már tényleg szerintem mindent elmondtam, és köszönöm, hogy meghallgattatok, és egy legendát mondhattam el nektek, és úgy gondolom, hogy a történet is Narushōmához legendás, és Narushōma is egy legendás karakter, és számomra az is marad, és Sasonmaru is, és hát Sasonmaru, mert amit elmondtam azért, szóval nekem ez lenne a végszó, és köszönöm, hogy meghallgattatok, sziasztok, Nora voltam.